Volt Magyarországon egy akvarell kiállítás, egy angol akvarell kiállítás, és ebben az anyagban szerepelt három Turner. És én elkezdtem tanulmányozni Turnert. Órákat álltam a képei előtt, és elemeztem, hogy hogy festette. Na most nekem az volt a problémám, és azért nem tudtam az elején akvarellt festeni, mert nem tudtam azt, hogy a kaligráfiát hogy tegyem bele, mert a nedves papíron szétfolyt a festék. És nem tudtam vonalat húzni, ott, ahol éles vonalnak kellett lenni. És ezt figyeltem Turnernél, hogy ő ezt hogy csinálta. De most Turner úgy csinálta, hogy ezek az akvarelek aláfestett akvarelek. És egy viszonylag szilárd formai váz van aláfestve, és akkor mondják a receptkönyvek, hogy Turner úgy festett, hogy ott volt mellette egy nagy dése, és akkor beledugta az akvarellt a désába, és ott tartotta egy darabig. Na most hát Turner ezt tényleg megcsinálta, de hát nem mindegy az, hogy mikor dugja be a désába. Ez nagyon fontos dolog. Azért fontos dolog ez, mert egy akvarellnek néha csontváraznak kell lenni munkaközben. Néha tocsokni kell a víztől. Adva van egy angliai park. Az angliai park felső kétharmadában van egy angol kastély. És mögötte egy vihar előtti felhős ég. Ez van a vásznon. Na most mikor dugta be a Dézsába, ahogy is hívják, a Turner az akvareljét? Mert bedugta ezt is. Turner keményen megfestette a kastélyt, abszolút száraz akvarellre. Hát elsősorban felrajzolta előtte. A kezdeti időben ő építészeknek dolgozott és tervrajzokat, tehát abszolút kőkemény, mint egy jó fényképezőgép által készített fotó. Olyanok voltak a Turnernek ezek az akvarellei épületről. Ezt ő így megfestette. Ugyanúgy, mint kezdeti időben a kastélyokat. Ezt lazúrosan megfestette, és egy viszonylag visszafogott színhanggal, tehát inkább grisályba festette meg, mert a rajz volt a döntő. Akkor jött az angliai park és az ég, ezeket viszonylag vastagabban traktálva festette fel. De még mindig keményen, de vastagon tette fel az akvarell festéket. A fehéreket gondosan kihagyta mindenhol, és azokat a felületeket, amelynek világosnak kellett maradni, azokat is ennek megfelelően traktálta. Sokszor ezek a kemény vonalak, amik adott esetben hát pontosan megszámolta az ablakokat, az architektúra abszolút pontosan volt jelölve. Na most, amikor ő bedugta a Dézsába, akkor ez elkezdett ázni, de az is lényeg volt, hogy dugta. Mert nem mechanikusan dugta be, egy pillanatra bedugta, majd elkezdte mozgatni, hogy hol ázzon tovább, hol éppen, hogy csak ázzon. Tehát ezek nagyon lényeges dolgok voltak a Dézsába való mozgatása az akvarellnek, és akkor utána jött ez a spontán korszak, és a festés, és akkor jött létre a Turneri remekmű. Na most, hogyha én ott mind a három képemet eladtam Angliába, abban az esetben, hogyha nekem nincs szerencsém, és nem látom ezt a három Turner képet, akkor, és nem tudom kielemezni, és nem jövök rá módszerre, akkor nem tudom megfesteni, és nem alakul ki a saját akvarellfestési stílusom. Tehát ezek ilyen dolgok, de hát ezt mindenkinek
Ezt egy receptkönyvben nem lehet leírni. Itt tulajdonképpen mindenkinek magának kell ezt megérezni. Neked kell megérezni azt, hogyha te lebosol egy képet, mondjuk meg van festve, viszonylag keményen föl van festve gyakorlatilag, és akkor lemosod. Nem dézselbadugod, hanem mondjuk egy teljesen puha esettel átmosod, vagy szivacsal átdörsöd. Az, hogy az ecsetet vagy a szivacsot hogy teszed rá, milyen erősen, hogy oda nyomod, vagy éppen, hogy csak, hogy mondjam, adott esetben jóformán oda se ér, csak néha ér oda egy kicsit. De hát ezeket erről nem lehet írni, hát ezt érezni kell. Hát ezek ilyen dolgok, hát ezt mindenkinek ki kell magának alakítani. Itt tulajdonképpen ez a lényeg, hogy az ember a saját redukciós folyamatait az megfelelően alakítsa. Hát ez szerintem jó végszó volt. Parancsolsz? Ez tökéletes végszó volt. Na jó, de hát ez nincs bent az adásban.